Ég már a szekértábor is. Remény sincs fölmentő seregre, a föld is ég. Futja-e még, csonkán, bonkán, elkeseredve, egy utolsó lesz, ami leszre. Csak hős ne légy, mert ebben a hősietlen korban hősnek lenni nem érdemes, és nem szabad, de meg se add magad. Van, aki már kötélre vár, csüggedni is erőtlen. Ég már a szekértábor is, Istenem, hová vetődtem? Van, aki sír, van, aki szül, van, aki hallgat, van, aki jajgat. A zsoldosok az elmaradt hópénzért kiabálnak. A tisztjeik az átállás esélyeit latolgatják, suttyomban szorosra húzzák a hevedert, s a tönkrevert védők közt kilovagolnak. Van, aki sír, van, aki hallgat. Akik elmentek közülünk, nem voltak közülünk valók, mert ha közülünk valók lettek volna, nem mentek volna el. Szétosztjuk magunk között az Úr testét, utolsó kenyerünket. Mindenki hallgat. Ég már a szekértábor is. Ég már a szekértábor is. A föld is ég, füstje a kék egekben tovaködlik. Potomság. A többit majd megírja, ha megírja más. Zizegni kezd a hajdani, a majdani kukoricás. Pontosan 60 éve annak, hogy szabadon bezártam magam. Mondta egy napon anyám, és kivételesen nem az ugyancsak 53-ban bekövetkezett házasságára gondolt. Itt van egy zászló, menyem, őrizd meg! Szólt egy napon neki Bíró Demeter dédapám, s kezébe nyomta fasiszta kommunista olávilágban a csernátoni frontharcosok 2x3 méteres zászlaját. Azóta őrizgette anyám, dugdosta egyik helyről a másikra, elásta, kiásta, letakarta, eltakarta, hát ha maga is elfelejti, hol van, ha jönnek a kérdezők. Megúszta végül. Lenyelte a háborúban elárvult apám morgolódását is. Minek egy rongyért reszketni, asszony? Apáinkes lófaszt kaptak érte, pedig meg is haltak. Aztán a forradalom másodnapján, amikor az újságtól hazakeveredtem, ott várt a zászló kiterítve a nagyágyon, a tiszta szobában. Nem hatott meg, amennyire illett, faltam valamit, és beestem az ágyba, várt rám 70 000, nem viccelek, olvasó. Szerencsére anyámat ez nem zavarta. Március 15-én a bátyámmal kivitték, és feltették a zászlót Gábor Áronra, hadd nyújtóztassa meg magát. Ünnepélyesen fényképet csináltak, és visszaadták a csernátoni hitközségnek. Gondolod, megköszönték? Zsörtölt később anyám. Ezt ne, azt sem mondták, bújj seggembe! Pedig én voltam szabadon bezárva érte a fasiszta kommunizmusban. Látod, Sándor? Úgy szopja koponyád a te föld, mint cseresznyét az unott kisgyerek. Mélyében folytott forradalmak hálnak, s gondolja, addig is még eljátszik veled.
Tört cseresznyeszárak merednek mennybe fénylő csontjaid, csupán az inged hófehér világa rothad a mélyben. Férgeket vakít. Bolond egy föld, ez látod. Örül, hogy veled játszhat, s csak tépi magát. Szeret, nem szeret. Erdély hegyei közt a kósza árnyak, meg-meglazuló idegrendszered. Hálónk, vergődünk benne némán, s szavaid is a cikkanó halak, nőnek az álmok morzsa maradékán, s szonnyad a nép villámos ég alatt. Ne bántsad érte, Sándor. Elég kín így is az, hogy szomorú fűnő segesvárnál a koponyádból, s még dúl a mélyben az a háború.